felvenni. Na mindegy, marad így. 3-as. Mexikó itt egy próbajáratos. Elmegy, aztán mindjárt látjátok a KCV-t. Próbajáratban. Előtte meg a Hannoveri van. Meg a sima. Meg égnek a villanyok. Nem várják, látjátok? Biztos próbajárat ezek. Minden elindul. Megint a KCV-t egyszerre fog elmenni a kettő, hogy ne láss. KCV-t akarom felvenni. Csak így tudom. Ez a víző. Igen. Ez meg ott arra elmegy.